hogy szolgáljunk az egyházban az Úrnak, szolgálat az egyházban, vagy hogy tudjuk követni Krisztus mintáját a szolgálatainkban. Ahogy a bevezetőt kezdtem, ez egyébként a Máté 25-ben van megírva, amikor az Úr kioszta a talentumokat, és csak onnan a végétől olvasom, hogy aki a 2 talentumot kapta, eljövén az is, tehát aki a 2 talentumot kapta, ez a 25-22. vers, mondja, Uram, 2 talentumot adtál volt nékem, imé más 2 talentumot nyertem azokon. Mondja neki az Úr, jól vagyon, jó és hű szolgám, kevesen voltál hű, sokra bízlak ezután, menj be a te uradnak örömébe. Eljött pedig az is, aki az 1 talentumot kapta, mondta, Uram, tudtam, hogy te kegyetlen ember vagy, ott is aradsz, ahol nem vetettél, ott is takarsz, ahol nem vetettél. Azért féltem, elmentem, elástam a te talentumodat földbe, imé megvan, ami a tied. Az Úr pedig felelvén mondja neki, gonosz és rest szolga. Tudtad, hogy ott is aratok, ahol nem vetettem. Ott is takarok, ahol nem vetettem. Tehát ott is gyűjt az Úr a takarás helyett, az eredetiben ez van. El kellett volna tehát helyezned az én pénzemet pénzváltóknál, és én megjövén kamatostól nyertem volna vissza a magamét. Vegyétek el őtőle a talentumot, és adjátok annak, akinek 10 talentuma van. Mert mindenkinek, akinek van, adatik, megszaporítatik, akinek pedig nincs, attól az is elvétetik tőle, amilyen van. A haszontalan szolgát pedig vessétek a külső sötétségre, ott lészen sírás és fogcsikorgatás. Sokszor csak az első részt hangsúlyozzuk ki, azt a részt, hogy kaptak talentumot, és megduplázták, és hogy az Úr jutalomba részesítette. De mi van azokkal, akiknek eszükbe se jutott, hogy azt a talentumot, azt az ajándékot, amit Isten adott, hogy azt megduplázzák, hogy azt oda tegyék a pénzváltók asztalára, azt közkincsé tegyék, azt az ajándékot, amit Isten adott. Elkezdődött a Közép-Kelet-Európa lelkészképző főiskola, hát akkor úgy volt, hogy hát nekünk kell berendezni, éjszaka oda mentünk, kitapétáztam. Amire adott Isten ajándékot, ilyen szinten is jó volt, kicseréltük a Tiborral azt az árat, aki tanítja a 20. századi teológiát. Milyen Tibor? Nem Ruf Tibor. Dehogy is a Gül Tibor. Jó, hogy nem még azt... Nem, még van egy másik... Nem. Szőlősi Tibor, hát mondom, hogy gyümölcsről kell, hogy eszetekbe jusson. Kit? Mondta valaki? Ki mondta? Annak 5-ös. Nem hallottam. De jó volt együtt dolgozni, együtt csinálni, 2 kézzel is, és utána beülni az iskolapadba. Tehát az 1 Timóteus 3.15 azt mondja Pál apostol Timóteusnak, hogy tudd meg, mi módon kell forgolódni az Isten házába. Mondom, meglátták a Bibliámat, és azt hittem, hogy majd föl fogják tenni, olyan kérdéseket szoktak föltenni mostanában, mi a kedvenc dicséreted, mi a kedvenc hobbid, mit. Hát, és akkor meglátták, látom, végig videózták a Bibliámat. Az első oldalon van egy gótbetűkkel írt ige, ezt minden Bibliámba beírtam. Senki a te ifjúságodat megnevesse, hanem légy példa a hívőknek a beszédben, a magaviseletben, a szeretetben, a szellemben, a hitben, a tisztaságban. 1 Timóteus 4.12. De én most az 1 Timóteus 3.15-öt szeretném megmutatni, azt pedig tudd meg, hogy mi módon és hogy kell munkálkodni, forgolódni az Isten házába.
hanem úgy, csinálja meg más, legyen meg ez is, az is, csak ne én rajtam keresztül, vannak még mások kívülem is. Én meg azt mondom, hogy Uram, én szeretnék tevőlegesen is részt venni az egyház építésében, és teszem is régóta. 3.15, hogyha megtaláltátok, de a késném is tudd meg, mi módon kell forgolódni az Isten házába, mely az élő Istennek egyháza, az igazságnak oszlopa és erőssége. Ilyen magas szintre emeli a Szent Szellem a gyülekezetet. Az igazság oszlopa és erőssége, melyet Jézus tulajdon vérével szerzett. Azért éreztem, hogy ne beszéljünk a gyülekezetről ilyen lekicsinlő módon, hanem Jézus meghalt ilyen emberekért, mint te meg én. És a 3.13-ban azt a ígéretet teszi az Úr, mert akik jól szolgálnak, szép tisztességet szereznek maguknak, sok bizodalmat a Jézus Krisztusban való hitben. Akik jól szolgálnak, szép tisztességet szerez az ember. És milyen csodálatos, hogy az igaznak még az emlékezete is áldott. Én azt szeretném, amit a Máté 25-21-44-ben van, utaltam már rá, hogy kevesen voltál hű, sokra bízzak, ezután menj be a te uradnak örömébe. Meg lesz minden cselekedetünknek a jutalma. Azt mondja a Jelenések könyvében, hogy boldogok a halottak, akik az Úrban hunytak el, mert megnyugosznak az ő fáradtságuktól, és bizonyára az ő cselekedeteik követik őket. Téged is követnek a cselekedeteid. Tehát amit az Úrért teszünk jót, azért van emlékkönyv, és az fölkerül az Úrnak a naplójába. És hogyha zenei tehetséggel áldott meg, vagy megáldott szervezői képességgel, van, akit azzal áldott meg, hogy nagy szimata van, hogy kell a pénzt összeszedni. Valahogy mindig követi az áldás a pénzt ezért. Ez nagy áldás egy gyülekezetben, hogyha vannak olyanok, akik ilyen területen sikeresek. Mi az egyház, ezt meg fogjuk nézni, mi a szolgálat, és mi mintánk a szolgálatban, ezt megnézzük. Tehát el kell, hogy mondjam, az eredeti szöveg, az eklészia, a kihívottak szentek közössége. Kihívott bennünket az Úr a bűnből, a rabszolgapiacról, mert a Hitrádióban beszéltem a rabszolga törvényről, bemutattam azt az árat, amit én készítettem, egy 100 évvel azelőtt otthagyta egy Schuster nevű fogorvosnak a felesége, aki abszolút pancser volt. És anyukámnak a álcsontját cibálta, de olyan fájdalmat okozva neki, hogy még a 20. háznál is hallották, ahogy reagált rá. A fájdalomcsillapító olyan nem volt neki. És a csontot cibálta, azt hitte, hogy az fog. És akkor mondta, jaj, fogmeder. Anyukám elmesélte ezt többször, maradt ott egy ilyen, amit kiköszörültem, és csináltam egy árat belőle. Mert a mi rabszolgatartónk a názereti Jézus Krisztus, mert az eredeti duolosz a szolgában benne van, hogy rabszolga. Ezen kiakadnak az emberek, de az mi drága rabszolgatartónk életét adta értünk. Ő maga a szeretet. Nem vagyunk mi rabszolgák, hanem rabul ejtett az ő szeretete. De az a helyzet, hogy az eredeti szöveg utal erre. Pál azt mondja, Jézus Krisztus apostola és rabszolgája. Egy gyülekezetbe eljött egy fiatal férj, és ott a felesége járt a gyülekezetbe, hogy gyereke, és akkor mondta, hogy a pásztor beszél, hogy Krisztus rabszolgái kell, hogy legyünk. Az teljesen kiakadt. Így is gondolta, hogy valami veszélyes szektában van, de most hallotta hivatalosan is, hogy itt rabszolgakereskedés zajlik. De aztán a pásztor az megmagyarázta, csak hát tudom, ez
Hogy? Nem bírja ezt nem bírják. De valóban erről van szó, hogy a rabszolgapiacról megvásárolt az Úr bennünket, hogy legyetek a máséi, aki életét adta, értünk. Tehát a kihívott a közösség, és hála az Úrnak, hogy téged is Isten megszólított. Én nagyon nedvesen tértem meg. Úgy folytak a könnyeim, hogy csak na. Én nem hiszek a száraz megtérésre. Az is jó, kipróbáljuk ezt is. Ha nem jön be, akkor megyünk tovább. Nem, amikor Isten eltalálja a szívedet, azaz szeretettel szembesülsz, nem tudod érzelmek nélkül ezt. Az nem gyengeségre utal, ha valaki tud az Úr előtt sírni, hanem lágy szívre. Isten a szívedet megérintette. Tehát az egyháznak jó feje van. Olyan jó fej. Az egyháznak a feje olyan jó fej. Úgy hívják názáreti Jézus Krisztus. Nem Rómába található, hanem a mennyei Jeruzsálem fővárosába, a menny fővárosába, az új Jeruzsálem, ott van az Atya jobbján ül. Efézus 1:22, és ő tette, mármint Jézust, az egyháznak a fejévé, amely engedelmes. És tudjátok, ő az elsőszülött, és ahogy a szülésnél a fej jön ki először, hogyha nincs probléma, valaki mondta neki, a nyaka köré is volt tekergetve, a köldögzsinór, meg nem volt jó farfekvésű, meg ilyen fekvésű, de helyes esetben a fej kijön, és utána követi a test. Azok mi vagyunk. Krisztus teste, és tagjai. Nézzük meg az Efézus 1:22 és 23. versekről beszélek. És mindeneket vetett az ő lábai alá, és ő tette mindenek fölé az Anyaszent Egyháznak fejévé, mely az ő teste teljességűnékék, aki mindeneket betölt mindenekkel. Ha valaki hanyagolja az összejövetelre való járás, nem azért hiányzik, mert miért nincs itt, hanem része az egyháznak. És őrá is szükség van. Hogy jól működjön az egyház, mindenkire szükség van. És ezt Isten építi össze, Isten szerkeszti össze. Ha nem tértünk volna, meg nem is találkoztunk. Azt se tudtuk volna, hogy vannak ilyen helyes emberek, mint ti vagytok. Meg aranyosak. Az egyház, az pedig Krisztus teste, azt mondja a Biblia, élő, növekvő, élő szervezet. És hogy növekszik a test, hogyha táplálják? Minden csecsemő az anyukájának a tején növekszik. Te kitől születtél? Fölülről, Istentől születtünk, mi meg Isten tején növekszünk. A vizezetlen tejet hasonlítja a Biblia az igét, hogy azon növekedjetek. Kisunokám ott volt, ott lábacskáját mozgatja közben cumusüvegből, mint akit füzetnek, úgy iszza. Szóval kitanította erre, egyszerűen benne van, mert növekedni akar, hogy a kis szakszervezetében nyomja be a tejcsit, valami, amit ad anyukája neki. De már kezdi a szilárd eledelket is kóstolgatja. És tudjátok, elmondtam múltkor, már mond egy mondatot, nem áll. Tudod, mikor indulnának, és tisztába kell újra tenni, akkor hallott anyukájától, nem áll. Most 15 perc, 10 perc. De már mondja, hogy dió, zöld, ilyeneket mond. Kemény dió, maga az élet is, meg a zöld, az meg a szabad utat jelzi az autósoknak. Az Efézus 5:23 pedig azt mondja, hogy Krisztusnak a mennyasszonya. Ezért mondtam, hogy asszony környékezi a férfit, az Efézus 5:23. Mondtam nektek egyik alkalom, hogy annyira megragadott és megérintett, hogy Krisztus életét adta a gyülekezetért. Én szoktam mondani a férjeknek, hogy drága, csak annyit vár el az Úr tőled, ahogy Krisztus szerette az egyházat, te is úgy szeresd a feleségedet. Életét adta azért. És azt mondja a 3, Efézus 5:23,
Ti asszonyok, saját férjeteknek engedelmesek legyetek, mint az Úrnak, mert a férj feje a feleségnek, mint Krisztus is feje az egyháznak, ugyanúgy megtartója a testnek. De amiképpen az egyház engedelmes Krisztusnak, azonképpen az asszonyok is engedelmesek legyenek férjüknek mindenben. Ez olyan gyönyörűen jön ki, hogy ahogy az egyház az arányba, hogy az egyház, ahogy engedelmes Krisztusnak is odaadó, a feleségek is legyenek odaadók, és tiszteljék, becsüljék a férjüket, azokat a férjeket, akik úgy szeretik őt, mint Krisztus az egyházat. Kedves férjezben és előtt álló hölgyek, mondom nektek, olyannak mondjatok igent, akiről megbizonyosodtatok, hogy az életét is kész lehet tenni. Értetek? Bátyámnak 4 gyermeke született, 4 fiú, és az Andika, hány éves volt Andika, elment az Úrhoz? Mi? Nem volt 50. Azt mondja, a Holdra is elmennék érte. Milyen kötelék ez, de nagyon aranyos, nagyon áldozatkész. Egész életét szolgált, végig szolgált Andika. Biztos az Úrnak szolgál. A következő az egyház képére, 1 Korintus 3:16. Nem tudjátok-e, hogy a ti testetek a bennetek lakozó Szent Szellem temploma? Isten temploma. Nagy különbség van templomba járó között, és aki az Istennek a temploma. Nagy különbség van. Mint Makó Jeruzsálem. Szent Szellem temploma. Ott, ahol a templomban áldozatok folynak. Milyen jó volt dicsérni az Urat. Dicséret áldozata, öröm áldozat. Van, amikor az is, Ignáca, tudnád, milyen fáradt vagyok. De most azért fogok örülni, mert az ige mondja, ismét mondom, örüljetek. Amikor, hogy ittben járok, az Úr vezet, itt olyan bohózságnak tűnik egy hitetlennek a szemébe, mit ugrabugrának ezek. De hogyha a Biblia mondja, hogy táncoljatok, és tapsoljatok, mint ti népek, az Úrnak megalázom magam. Amikor Mikál meglátta, mi dicsőséges volt ma Izrael királya, aki a nép előtt úgy táncolt, mint egy eszeveszett, fölfosztotta magát. Azt mondja, annál dicséretre méltóbb leszek a szolgák előtt, mint ahogy te azt gondolod. És utána ugye nem lehet egy gyereke, meddő lett Mikál, és meg is pecsételte. Nem szabad kinevetni, ha valaki az Úrért él, az Úrért rajong, az Urat újongó szeretettel szereti. Hát ez csodálatos. Áldozatok folynak, örömáldozat, élő áldozat. Miért kellett az ünnepi áldozatot oda kötözni az oltár szarvához? Vagy mondja az ige 118. Zsoltában, hogy kössétek az áldozatot az oltár szarvához, mert élő áldozatról van szó. Ószövetségben leölték az állatot, kifolyt a vére, aztán föltették az oltárra, elfüggistőlegtették, elégették, stb. De új szövetségben élő áldozat van. És nem olyan kényelmes az oltár. Tudod, mi az oltár? A leölés helye, ahol levágják az állatot és kifolyik a nagy tócsavér van utána. Ez nem olyan szép rész. Mikor Lindát vágtuk, az egy tehén volt, azt mondta a kedves feleséged, Géza, most nem menjünk ki, nem olyan szép rész következik most. Gondoltuk, a Lindát nem lehet megfőzni a gulyáságyúba, gulyáslevesnek, hogyha nincs elvágva a torka. Igen, és sugárból jön ki a vér. Ez az a kép, amikor a parázna ember, paráznasszony bemegy a másik házába. Ezt mondja a Biblia, ökör megy a vágóhídra. Nagyon drasztikus kép. Tehát a következő az egyház Isten családja, Kolossé 1:18, elsőszülött bátyánk, Jézus Krisztus, a Zsidó 1:2-ben mindeneknek örököse, és a fiak, akik örökölnek, ha pedig fiú, Galáta 4:7, Istennek örökösei vagyunk. Tehát belekerültünk az Istennek a családjába. Hogy jött létre az egyház? Ezt az Abcsel 20:28, Jézus hozta létre az ő vére által, az egyházat Jézus föl fogja építeni.
és én felépítem, és én felépítem, és én felépítem az én egyházamat. Föl fogja az Úr építeni. Ma most úgy beszélnek róla, na, ez se külön, mint a többi. De az Úr föl fogja az övét építeni. És én eldöntöttem, hogy ott akarok maradni, ahol az Úr látni akar, ott akarok szolgálni, ahol elfogadják a szolgálatomat, és igény van rá, és ilyen van, a gyerekmunkától kezdve sok-sok más. És még úgy érzem, hogy egy kicsit érzem, hogy szerettek ti is. De lehet, hogy nagyon. Ti is szeretek. Én szeretlek benneteket is, engem. Hát ez milyen áldás. Volt, akit börtönbe csuktak, mert nem fogott fegyvert, azt mondja, az adott erőt, hogy van olyan gyülekezet, ahol engem szeretnek. Tudod, milyen erő van? Csak az, hogy tudod, ha nem is tudsz ott lenni, de távolról, engem ott elfogadnak. Ők jók én hozzám, és én is jó akarok lenni ő hozzájuk, és áldás. Tehát ez a Máté 16-18-ban van, amit énekelve próbáltam elmondani, de ezt olyan tűzzel énekeltük 70-es években, hogy az Úr föl fogja építeni az ő egyházát, és a pokol kapui nem vesznek rajta diadalmat. Mert legyen minden ember hazug, de Isten igazat mond. A János 14:1-3, amikor Jézus elment, azt mondta, ne nyugtalankodjék a szívetek, higgyetek Istenbe, higgyetek én bennem, az én atyám házában sok lakóhely van. Elmegyek, mindegyik őtöket, lehet, hogy beletesz az Úr egy utcába. Lehet, hogy egy utcába lakunk. Szomszéd! Tudtam én mindig, hogy közel állunk hozzád. De gyönyörű a kertje. Milyen csodálatos világban lakik. Valakivel beszéltem a héten, és azt mondja, beszélgetett az aszfaltút meg a szederinda. Az aszfaltút kérdezte, hogy mi ez a jó illat ma reggel? Azt mondja, a szederinda, rám tapostak. És kijött az illat. Azt mondja az aszfaltút, ha engem taposnak, annál keményebb leszek. Milyen ki belőled, mikor taposnak? Ha Jézust követjük, ő az út, az igazság és az élet. Mit szoktak az úton csinálni, ha nem etikát nem tanult emberek köpnek az útra? Letapossák, besározzák. Jézus azt mondja, én vagyok az út, az igazság és az élet. Nem lehetünk nagyobbak a mesterünknél. Ha őt is ilyenek dolgok érték, hát még engem le se köptek. Már mondtak olyan pár dolgot rám, olyat, amit köszönöm, Uram. Nem tudom, hogy valaki beírt, Ruf Tibi, én, meg nem tudom ki, hogy végig hazudjuk az életünket. Mondom, Uram, köszönöm, hogy ilyen is ért, mert most már el tudom mondani, jaj, nektek, ha mindenki jót mond felőletek. Már van, akit még nem ért gyalázat, meg szidalom, akkor még lehet, hogy bátran nem vallotta meg a hitét. De ha megvallod és Krisztust prédikálod, nem mindenkinek szerzel vele örömöt. Tehát Jézus a mennybe helyet készít számunkra, majd elragadja az 1 Tesszalonika 4:15-18 a bárány mennyegzőjére. Euforikus örömbe fogjuk kezdeni az örök országlást. Te is ott leszel, családostól. Hallom, hogy a kórházban valakit, Zsanett, az Úrhoz vezettél. Isten áldjon meg. Ilyen bátornak kell lenni. Hány éves volt a bácsi, akinek vele elmondtad? 71 éves bácsival imádkozott, hogy fogadja be Jézust, mert Jacqueline úgy érezte, hogy be kell hozzá menni. Hála az Úrnak. Ilyen nem maradjatok otthon. Én nekem is be kellett menni egy kórházba, még 3-4 órát élt, és utána elköltözött. Orvosok nekem mondták meg, hogy mi van, és akkor hív a férj, hol van a feleségem, hogy van? Mondom, az Úrnál van, elment.
Nem könnyű ezeket közölni. Bárány mennyegzőjéért. Jelenések 19:7-9. Örüljünk, örvendezünk, mert eljött a bárány mennyegzője, és felesége elkészítette magát. Pilisvörösváron is része volt a készülődésnek, az az összejövetel készen volt. Csavart föl. Nem a szőnyeget, mint egy régi slágerben volt. Csavart föl a szőnyeget. Volt ilyen is. Csavart föl a potmétert a szívedbe. Szeresd őt teljes szívedből. Óriási megtiszteltetés az élő egyházba szolgálni. Komolyan mondom. Hát aki nékem szolgál, megbecsüli azt az Atya. János 11:26-ban van, majd megkeressük. Tehát a szolgálat az nem uralkodás. Ha meg akarod tudni, hogy kiben mi van, adjál neki egy kis hatalmat. Szolgálatvezető. Na itt az lesz, amit én akarok meg. Nem értitek, hogy Jézus miért jött. Nem azért jött, hogy neki szolgáljanak, hanem ő jött, hogy ő szolgáljon és életét adja az egész világért. Ez felekezetek meg nagy vallások úgy épülnek föl, hogy a csúcson van az a pópa, pápa, bárminek nevezik, az a vezető, a csúcson van, többek alatta. De az egyház meg úgy épül föl, hogy a szegletkő Krisztus, az apostolok alapkövén, és ő tartja az egészet. Hát ezt még nem hallottam. Hát azért mondom, hogy Krisztus tartja. Ő az alapja, fundamentuma. Óriási megtiszteltetés. A angolban ugye a miniszter, az a nagy fazon. Nem is lehet hozzászólni. Hány hónapot kell várni, a miniszter fogadjon? A miniszter rang 5 évet kell várni, után közben leváltják. De az a helyzet, hogy a szolgálatot jelent az angolban is a minisztri, de a Bibliában pedig azt jelenti, hogy Krisztus letette az életét, az egész világért, odatta. Szolgálni azt jelenti, hogy másokat szolgálunk, embereket szolgálunk, gyülekezetet, ügyét szolgáljuk, gyerekeket szolgáljuk. A legvédtelenebbek ránk vannak bízva, Adina. Ez nagy megtiszteltetés. Oda mered adni akárki kezébe a kisbabádat? Nem adod oda akárkinek, de akiben megbízol. És Jézusnak a 4 arca, azt mondja a Biblia, közül, tudod, van ökör, borjú, bika, sas, és a ökör az a szolgálót jelenti. Tehát Jézusnak egyik arca az, hogy azért jött, hogy szolgáljon, és életét adja. A szótár szerint, megnéztem, a szolgálat azt jelenti, a munka minden lehetséges fajtája, a legalapvetőbb, alacsonyabb rendű, legcsekélyebb szolgai munkától a legmagasabb rendű, legmegbecsültebb munkáig. Tehát a szolgálat. Meg nem az, amit te akarsz csinálni, hanem amire megkérnek. Krisztus egyházába, és hogyha tényleg jó a választás, ezt lehet csinálni úgy, hogy nem keseredsz bele. Ignász, hogy nem égtél ki ennyi és annyi szolgálatútnál? Hát, nem kiégni kell, hanem égni az Úrért. És nem kiborulni kell, hanem leborulni. Ezt mondja az ige, hogy aki nékem szolgál, engem kövessen, és nem csak a szolgálat végén kapunk áldást majd, hanem közben is. Olyan szolgánk, Urunk van, aki fizet. Közben is fizet. Örömmel. A múltkor kifizetett a Totyiba egy kislány. Üljek oda mellé a padra. Odaültem, mosolygott, rám mosolygott. Mondom, ezért érdemes volt 36 évet csinálni a gyerekszolgálatot. Nagyon cuki dolog, mikor ez a kis pici érzi, hogy őt szeretik, és van bizalma. Egy kisbabát, mikor tisztába teszel, mit csinál? Rád mosolyog. És miért mosolyog egy kisbaba, mikor földobják? Mert tudja, hogy az apuka elkapja.
De ha lett volna neki már olyan élménye, hogy nem kapja el, akkor már nem mosolyogna. De tudják, hogy nem, őt mindent megtesz az apa, mint a sasfióka. Tehát minden szolgálatban Jézus a példakép. Egyébként minden szolgálat hogy kezdődik? Időben ott kell lenni. A pásztor mennyit késett? 2 óra hosszat. Hányan vártak? 400-an. Temetésről 1 percet nem késhetek. De nem vesznek komolyan. Mikor mindenki ott vár, azt mondják, de komolytalan az egész, meg egy egyháza, meg a gyülekezete. Nekem úgy kell, hogy kilépjek, hogy az egész gyülekezeteit emeljem. Komolyan mondom. Ez társadalmi esemény, házasságkötés, politikusok is voltak már több temetésen. Hát azért látják, hogy már ott állunk apukáddal sokszor, Jacqueline, csodálatos apukád van. A szolgálatról, ott egy regényt lehetne őróla írni, komolyan mondom. 1 perc, most 9 óra van, 1 percen belül, már tudom, 9-re van megbeszélve, akkor befut az autójával, és ott van, és száll ki, lemosott, kiporszívozott autóval. Nem, mint hogy én ezt követelném, meg aranyos. Nem, csak igyekszem én is példát adni. Azt mondja Filippi 2:9, annak okáit az az indulat legyen bennetek, ami volt Jézus Krisztusban, mikor Istennek formájában volt, nem tekintette zsákmánynak, hogy ő Istennel egyenlő, hanem magát megüresítette, szolgai formát vett föl, és úgy is megalázta magát, hogy engedelmes volt a kereszt haláláig. Azért jött, hogy szolgáljon. És ő a példaképünk. A Máté 28, valamint az embernek fia nem azért jött, hogy neki szolgáljanak, hanem hogy ő szolgáljon és életét adja. Sokan megkérnek egy szolgálatra, akkor már el van szállva. Ó, nagy ember vagyok, mert megkérnek egy szolgálatra. Inkább megaláz. Uram, nem vagyok erre méltó. Uram, csak a te kegyelmed által vagyok, aki vagyok. Csak te tudsz megsegíteni. Hát minden prédikáció, akik Budapesten fölmennek a színpadra, vagy máshol is, az olyan, mint egy vizsga. Volt, amikor Sándor, fönt voltam a színpadon, és akkor valakit először küldött volna. Ha tudja meg, szokja. Milyen az, amikor 20 000 szem nézi, és a fejekben ott vannak a gondolatok. És kihad. Nekem az segített, hogy a mindenható Isten előtt fogok majd megállni, nem emberek előtt. De azért nem könnyű tömeg előtt megállni és beszélni. Emlékszel, Edina, többször volt olyan, hogy imádkozni kijöttek a Vasasba is, a színpad elé, és ott volt egy mérnök, elsírta magát, egy szó nem jött ki a száján, és úgy ment vissza, hogy nem tudott imádkozni. Pedig hát intelligens, értelmes emberről beszélünk, mert van a nyilvánosságnak egy olyan ereje, hatása. Hát bizonyságot tett anyuka is a gyermek, aki 140 kilót fogyott. Itt múlt héten. Aztán olyan vádlás, károsztatás jött rájuk, hogy hát mondom azért, ez minden összejövetelen így van, velem is. Ha jól szolgálok, akkor azért hazudik az ördög, ha nem jól, akkor meg azért. Nem éreztél ilyet? Akik szolgálnak, azok tudják, hogy jön az ördög, jön a vádló, hogy na, elveszem a kedvet, hogy soha ne nyisd ki a szádat. De nem tehetek róla, mert csontjaimban rekesztett tűz van bennem, és nem hallgathatok, mondja Jeremiás. Tehát valamikor nem tudunk csendben maradni. Nem azért, mert provokálni akarja az ember, de ha tudod, hogy mi gyógyítja meg a rákot, és mi bocsátja meg az emberek bűneit, akkor nem leszel csendben, hanem elmondod. Nagyon rövid leszek, már csak a lényeges, de hát azt mondja a Biblia, a Máté 16:25, aki meg akarja tartani az életét, elveszíti. Én nem szolgálok sehol, hagyjanak engem békén, én csendes szemlélője vagyok. Nem, rád is szükség van Krisztus testébe. Ha csak itt összehajtod a szőnyeget, kiporszívózod,
vagy hátul leülsz és imádkozol, vagy az első sorba ülsz le és imádkozol, hogy Isten adjon szót szánk megnyitásakor, akkor nagy szolgálatot vállaltál. Tehát, hogy megtaláljuk az életünket, ahhoz el kell vetni. Aki az Úrnak szolgál, János 12-ben van, nem 11-ben. Mondjátok velem, János 12:26, aki nékem szolgál, megbecsüli az Atya. Hányan szeretnétek, hogy a mennyei Atya megbecsüljön? Ó. És a szolgálatoknál, ami az elvárás, az 1 Timóteus 3:8-12-ig csak fölsorolom, utána majd adakozás szolgálata következik, tudom, hogy elszaladt az idő, de most ne az órát nézzétek. Azt mondja, mert a szolgálatok a gyülekezetben olyanok, mint a diakónusi szolgálat, asztalok körül való forgolódást jelent. Tehát a külső, nem a szellemi rész, de imádkozó szívvel kell ezt tenni, de a körülményeket elő kell teremteni. Gyerekszolgálatok kezdve, zenei, berendező, technika is sorolhatnánk. Tisztességesek legyenek, nem kétnyelvűek, nem sok borhibásban merültek, mert van, aki azért hiszik, azt mondja, hogy Pál mondta Timóteusnak, gyakori gyengélkedés. Én gyakran gyengélkedek. Nem rút nyereségre vágyok, ne a pénz, ne a anyagi haszon, ne az motiválja a szolgálat. Hit, tiszta lelkiismeret, kipróbáltság. És jön valaki, hogy ő majd vezetni akarja nálunk a dicséretet. Fogalmam nincs, hogy milyen életet élt. Megtért, rendben van, de nagyon ritkán járt. Azért ki kell próbálni, ne legyen új ember, mert az ördög törébe esik rögtön. Ugye, hogy mennyi baj volt új emberekkel? Ő majd ott forradalmat csinál. Nem, zűrzavar csinált. Fedhetetlenség, jó házasság, nem patvarkodó, józan, mindenben hív, gyermekeit, házanépét jól igazgatják. Mert akkor a tulajdon házanépéről nem visel gondot, rosszabb a hitetlennél, és a hitet megtagadta, és ne legyen új ember. Mi a feltétele az Úr szolgálatának? Krisztus követése. Aki nékem szolgál, engem kövessen. Sokan hirdetik, de kevesen követik. Mondjátok ezt velem. Sokan hirdetik, de kevesen követik Jézust. Ilyen időben élünk. Neki online gyülekezet, igen. És beszélsz a bátyáddal, azt gyűlölöm. Te is tudsz ilyet, hogy van ilyen. Ő online pásztor. Oh. Liba vagy disznópásztor. Milyen pásztor vagy te? És ez befejezésül, ez tényleg csak 3 perc, valamit tesztek, szellemből tegyétek, mint az Úrnak, nem embereknek. Kolossé 3. Mindent az Úr Jézus nevébe, ez is a 17. rész, a Kolossé 3. Hitből tegyük, Róma 14:23, mert ami hitből nincs, az bűn. Tudom, hogy amit teszek, ezt Istennek teszem, hitből, hogy építsem a testvéreimet. A következő, Galáta 13, szeretettel szolgáljátok egymást. Minden dolgunk szeretetben menjen végbe. Zsoltár 100-as, 2. vers, szolgáltok az örvendezéssel. Menjetek elője vigassággal. Jó, de most kaptam 2-es teológiából. Nem, én csak hallottam ilyet. Hogy örülnék? Örüljetek, különféle próbám mész át. Úgy van, még annyit se érdemelnék, mert még a mennybe is fogjuk a Bibliát tanulmányozni. Uram, a te igéd örökké megmarad a mennybe is. Le ne törjön már, meg nem dicsértek meg a dolgozatod miatt. Hát az Úrét csinálod. Volt egy testvér, állandóan a vizsgákon könyörgött, csak egy kis 2-es alá. Csak egy kis 2-es alá. Csak ott csodálkoztam, mert egyébként egy egyetemet végzett valaki volt, de úgy látszik, ez nehezen ment neki. Nem embereknek, hanem az Úr tetszését keressük. Hűség a szolgálatban nem versengve, hanem alázatosan egymás különbnek tartsátok. Mindenki találja meg a szolgálatát, szívemből kívánom, és azt is kérem az Úrtól, hogy elkészüljünk az elragadtatásra.
Ne bízd el magad, nekem már bérletem van a mennybe. Aki győz, az örökségül nyer mindent. Nem törlöm ki a nevét az életkönyvbe. Ki lehet törölni? És amit szellemben kezdtük, ne testbe folytassuk. Bölcsé tesznek a könnyek, bánat által jobb a szív, s míg a végén járunk erőknek, végtelen erőt közbelép. Megtanítasz csendben várni, nem kérdezni, miért. Élni, mint kalász aratásig, mikor eljön a teljesség. Te hordozol, míg élünk, mert az úton el nem hagysz. Szeretetted tűzön, vízen át támogat, de szárnyat felemel és betakar. Urunk, oly hatalmas vagy. Vajon ki éri fel egeidet? Ki értheti nagy tetteit? De tudom, a célig te elvezetsz, egészen a mennyekig. Szemedet te most is rajtam tartod, őrzöd nyájad bárányát, és mint fazekas átformálsz, hogy meglássam Atyám arcát. Te hordozol, míg élünk, mert az úton el nem hagysz. Szerelmed tűzön, vízen át támogat, s a szárnyat felemel és betakar. Urunk, oly hatalmas vagy. Te hordozol, míg élünk, mert az úton el nem hagysz. Szerelmed tűzön, vízen át támogat, s a szárnyat felemel és betakar. Urunk, oly hatalmas vagy. Mikor lábam meginogna, te ott vagy, s mindent újjá teszel. Dicsőségbe viszel, és dicsérlek. Mikor lelkem megroskadna, te ott vagy, s mindent újjá teszel. Dicsőségbe viszel, és dicsérlek. Mikor lábam meginogna, te ott vagy, s mindent újjá teszel.
szárnyat felemel, és betakar, Urunk, oly hatalmas vagy. S a szárnyat felemel, és betakar, Urunk, oly hűséges vagy. S a szárnyat felemel, és betakar, Urunk, oly kegyelmes vagy. S a szárnyat felemel, és